néz utána. Mesélj, édesanyám, visszajövök nem sokára, hogyha meg nem halok valahol Oroszországban. Fiatal koromba besoroztak katonának, így hát kis angyalom, árván maradsz nem sokára. Te vagy 19, én meg a 21-et járom. Magyar gyerek vagyok, elbírom a nehéz harcot. A második magyar hadsereg pusztulása nem köthető egyetlen naphoz, az már jóval megelőzte a január 12-i urivi áttörést. A magyar csapatok 1942. június 28-án kapcsolódtak be a harcokba, és július 7-én érték el a Don folyót. Itt a kifáradt egységek védelembe mentek át, Voronyezs és Pavlovszk között 208 km hosszú szakaszon. A nyár folyamán sikertelenül kísérelték meg a folyó nyugati partján a megmaradt hídfők felszámolását, ekkor a harcokban 30 ezer embert veszítettek. A hadsereg vezetése már ekkor felismerte, hogy képtelen a hosszú szakasz védelmére, de sürgetése ellenére sem kapta meg a németektől a beígért fegyverzetet és felszerelést. Így érkezett el a tragikus januári szovjet támadás, amelynek során január 12 és 17-e között a mínusz 20-30 fokos hidegben lényegében megsemmisült a második magyar hadsereg, az arcvonal felbomlott, eluralkodott a pánik. Az elkövetkező hetekben az utóvédharcokban is ezrek vesztek oda, vagy estek fogságba. A maradék csapatokat március 5-én hátravonták a Dnyeper nyugati partjára, hazaszállításuk április 6-ától május 30-áig tartott. A veszteségekről pontos adat még ma sincs. 1942. októberében a hadsereg létszáma 197 ezer fő, 1943. március elején 54 ezer fő volt. A különbség 143 ezer, de figyelembe kell vennünk a fogságba esettek magas számát, akiknek többsége a háború után hazakerült. A teljes veszteség 120 és 140 ezer közé tehető. A Doni katasztrófa a magyar hadtörténet legnagyobb veresége volt. Idegen földön, idegen érdekekért négyszer annyi ember pusztult el, mint a Mohácsi csatában. Gyermekek, akiket szüleik vártak haza. Férjek, akiket feleségeik vártak haza. Apák, akiket kisgyerekek vártak haza. Magyarok, akik árvákat, özvegyeket, összeroppant szülőket vettek maguk után. Pár Béla, egy katona megy a hóban, részlet. 17 nap és 17 éjszaka. Nem. Évszázadok és évezredek óta én vonulok. Én, a katona a hóban. Ajkam, torkom kiáltásra nyílik, széthasad, mint a sem. Kiáltok, miként a gyermek, aki először riad a magány iszonyára. Hozzád, hozzátok szólok, a szágódó fergeteg és az idő ködbe von messzeségével. 17 nap és 17 éjszaka. Láttok-e még engem? Íme, megjelentem. Kicsiny bukdácsoló pont vagyok, küzdelem a hótenger hullámain imbolygó pont. Létéért küzdő, hogy karotok drága kikötőjébe érkezzék. Rám ismertek-e? Arcon vonásig még összetudjátok-e rakni az emlékek szövevényéből? Én vagyok a katona, az egykori fiatok és férjetek, a távolba kémlelő fivér, a hátizsákkal és derékszíggyel eltávozott, az ismeretlen és mindenki, a katona, aki megy a hóban, a havasok végtelen óceánján. Emlékeztek-e még szemem csillogására, hajam fürtjeire, kamaszos mozdulataimra, hangom színére, nyakkendőm hányövetiségére, mókás muncutkodásaimra, halványodom, elfehéredek, mint a
ötödik eklóga Pálint György emlékére. 1943. november 21-e. Drága barátom, hogy diderektem e vers hidegétől, hogy rettegtem a szót, ma is elmenekültem előle. Fél sorokat róttam, másról igyekeztem írni, hiába. Az éj, ez a rémes, rejtekező éj rám szól, róla beszélj. És felriadok, de a hang már hallgat, akár odakint Ukrajna mezőin a holtak. Eltűntél, s ez az ősz se hozott hírt rólad. Az erdőn újra suhog ma a tél vad jóslata, húznak a súlyos fellegek, és hóval teli, újra megállnak az égen. Élsz-e? Ki tudja. Ma már én sem tudom, én se dühöngök, hogyha legyintenek és fájdalmasan elfödik arcuk, s nem tudnak semmit. De te élsz? Csak megsebesültél? Jársz az avarban az erdei sár sűrű illata közt, vagy illat vagy magad is? Már száldos a hó a mezőkön, eltűnt, hoppan a hír, és dobban dermed a szívbent. Két bordám közt már feszülő rossz fájdalom ébred, reszket ilyenkor, s emlékemben oly élesen élnek régmondott szavaid, s úgy érzem testi valódat, mint a halottakét. Mégsem tudok írni rólad. Szép Ernő, ne hidd! Ne hidd! Ne hidd, ami igaz, ami kegyetlen, ami gaz, mi osmány és alávaló, ne hidd! Ne hidd, ami való. Hazugság, amit a lap ír, félre beszél az a papír, mered szemekkel, aki súg, az mind gyalázatos hazug. Ugratnak, játszanak veled, nem lehet az, hogy képzeled, nem hiheted, ha van hited, gazember vagy, ha elhiszed, ne hidd el, ami gaz, ordítsd az égre. Nem igaz, szeme közé kacagj neki, ki a borzasztót hirdeti. Hátrál, zárkózz el, menekülj, vigyázz, ne süllyedj, el ne zűj, vigyázz a szenny, meg ne egyen. Ne rothagy itt elevenen. Hallod? Ne hidd mi rút, mi vad, mi undort és gyötrelmet ad, a fényképed meg a tavasz, s az igazság, az az igaz. Csak ami szép, jó, mindig az, mit álmodtál, az az igaz, mi nem divat, mi nem haló, az, ami örökké való. Csak a kedvesség, az öröm, a pardon, meg a köszönöm, a gyöngétség, a figyelem, csak az az igaz idelem. Csak a segítség, a vigasz, a barátság, az az igaz, csak a gyémánt szeretet, mi a szívekre veretett. Beléd döfték a kést, ne hidd. Kiszaggathatják beleid, míg lélegzels eszmélt agyad, a bűnt tagad, tagad, tagad. Megmarkolom két válladat, szemembe néz, ne hagyd magad, tiszta maradj, maradj szabad. Ne bukj el, meg ne add magad. Légy tiszta, hős légy, légy erős, vagy holtrészeg légy, légy eszelős, a földre felhőkből tekints. Te légy az Isten, hogyha nincs. Urunk, mindenható Istenünk, mi most összejöttünk és emlékezünk mindazokra, az áldozatokra, akiket a gyilkos gyűlölet, a nagyratörő butaság és gonoszság, a mindent eltipró önzés, az életet kioltó golyó elragadott a szülői ház melegéből, a hitvesi szeretet öleléséből, a gyermekek ártatlan angyali mosolyának a fényéből, a barátok meghitt társaságából,
és a község éltető, szerető légköréből. Emlékezünk azokra, akiktől a szörnyű háború elvett mindent, ami szép, jó, békességes, csendes, nyugodalmas, egy szóval elrabolta a legdrágábbat, a pótolhatatlant, az életet. Ha már megsanyargatott testükre nem tehetjük oda a megemlékezésnek a mécseseit, mert 2500 kilométerrel innen valahol jeltelen sírokban pihennek, oda tesszük itt, ezen emléktábla alá ezeket a pici kis mécseseket, és imádkozunk nemes lelkükért, add meg nekik az örök élet múlhatatlan boldogságát és békéjét nálad, Urunknál, az élet szerzőjénél. De áld meg, Urunk, azokat is, akiket hűseink értelmetlen halála gyászba, szomorúságba, fájdalomba kényszerített. A szülőket, a hitveseket, a gyermekeket, unokákat, dédunokákat, mindazokat, akik ezt a emléktáblát annak idején állították, és akik most sitatják az ő hiányukat, enyhítsd fájdalmukat, szomorúságukat. De végül arra kérünk, élet Istene, hogy öl ki a szívünkből az újra és újra föltörő gonoszságot, gyűlöletet, önzést, mert éppen úgy pusztít az, mint a gyilkos golyó, amely embereket öl. Töltsd be lelkünket is az egymás iránti megbecsülést, tisztelet, szeretet adományával, add, hogy megértsük, a földi haza boldogságát csak akkor tudjuk elérni, ha az ember a másik emberben a testvérét látja és tiszteli. Urunk, add meg a te szent kegyelmedet, hogy mindig tudjuk megélni a te soha el nem múló szeretetedet, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Amen. Egyébnyi föld sem, puszta sír az mond.